Ismerős az az érzés, mikor külföldön meghallasz egy magyar mondatot és inkább az ellenkező irányba mennél? Vagy amikor külföldön dolgozol és kerüld a magyar embereket? Talán nem is sejted, hogy mindennek több mint egy évszázados oka is lehet. Az első világháború és a trianoni békeszerződés minden magyar embernek fájt. Fájt a parasztasszonynak, aki nem láthatta többi a férjét, gyermekeit, mert vagy meghaltak, vagy más állam fennhatósága alá kerültek. Fájt a katonáknak, akik erejükön felül teljesítettek, mégsem nyerték meg a háborút. Fájt a nemes nagyuraknak, akik kezében az irányítás összpontosult, pontosabban erőteljesen megrendült. A háború utáni kilátástalanságból a magyar nemzet talpra akart állni. A térségben egymásnak feszültek az érdekek, és gyakran úgy éreztük, mindenki ellenünk van. Sértettnek és megalázottnak éreztük magunkat társadalmi szinten. A sértettség haraggá vált, a harag gyűlöl letté. Létrejöttek a Levente mozgalmak, ahol a nemzetközi törvényeket megkerülve katonai növendékeket képeztek. Egy ilyesfajta képzés akkor hatékony, ha van valamilyen ellenségkép. Az pedig volt, bármelyik kéktáj felé is fordultunk. A második világháború kezdetére már felcseperedett egy olyan generáció, amely más nemzetek, népcsoportok elleni haragból merítette az erejét. Az elgondolt ellenségkép immáron megszemélyesült. Egy háborúban pedig erősnek kell mutatkozni. Erre neveltek, ez volt az általános elvárás. Küzdeni, harcolni és ölni kell. Ez a téves hozzáállás egyben fájdalomcsillapító hatású, hamis önigazolást ad, másfelől pedig egy szégyent elkerülő cselekvés. E háború végén is a vesztes oldalon álltunk. 45 után a szovjet befolyás alatt fokozatosan kiépült a kommunista diktatúra, ahol a rendszer ellenségképeket gyártott. Letartóztatások, koncepciós perek és megtorlások jöttek, majd kivégzések. Mindenki bizalmatlan volt mindenkivel. Nem lehetett tudni, hogy a szomszédod mit terjeszt rólad és kinek. A családok, rokonok és ismerősök elszigetelődtek egymástól. Már csak nyomokban maradt meg az az erény, hogy kiálljunk embertársainkért. A 60-as évek végére már egy újabb generáció lett szülőképes. A Kádár korszak még mindig a bizalmatlanságot erősítette és azt, hogy ha engedelmesen meghajolsz a rendszernek, akkor neked valamivel jobb lesz, mint másoknak. A szemben látható ellentétek csak fokozták az egymás iránti megvetés és gyűlölet érzését. 1990-re a kommunizmus hazánkban megbukott. Közben ismételten egy újabb generáció vált szülőképessé. Trianon óta már a 4. Amikor az unoka érdeklődött a nagymamánál a régebbi világ felől, akkor a nagymama is már csak a keserűséget tudta továbbadni, mert ő maga is így nevelkedett, és jellemévé is ez vált a hosszú évtizedek alatt. Az elmúlt 35 évben az ellentétek még akkor is megmaradtak, ha már a régi rendszereknek végleg befellegzett. Az emberek megvetették a másikat, mert eltért a politikai nézetük, vagy mert emlékeztek a korábbi szörnyű tetteikre. De közrejátszottak az emberi gyengeségek is, mint az irigység, áldozatszerepvállalás, panaszkodás. 2010-re már az 5. generáció született le országunkba, de még a 4. generáció sem tudta a helyes emberi értékeket átadni, hiszen nem volt kitől elsajátítaniuk. Marad az évszázados minta, a bizalmatlanság, harag, gyűlölet, a mások eltaposása, mert akaratlanul is ezt kódolták belénk gyermekkorunk óta. Jelenleg 2026 van, és valamit nem vettünk észre. Valamit nem láttunk meg kollektíve, csak nagyon kevesek. A magyar politika is sokszor a félelemre, megosztásra és ellenségképre épít. Senki nem tanította meg nekünk azt, hogy hogyan élhetnénk közösen összefogva, a régi sérelmeket megbocsátva és elengedve. És akkor most hogyan tovább? Írd meg a véleményedet és a konstruktív meglátásaidat kommentbe.